Jó estét kívánok, kedves nézők! Az Invitel ZRT az elmúlt év októberében vette át a Fibernettől a helyi kábel szolgáltatást. Egy nagyszabású gála műsorral is megemlékeztünk a váltásról. Azóta több változás is történt a szolgáltatásban, a fejlesztések és a modernizálás mellett a cég a kultúra támogatók sorában is jelentkezett. Hosszú távú együttműködést kötöttek a Kecskeméti Katalin József Színházzal, a Winnetou című darab kapcsán pedig egy rajzversenyt is hirdettek a színházzal közösen. Ennek a rajzversenynek február 23-án volt a díjátadója. Erről a kezdeményezésről beszélgettünk a Háttér mai műsorában az Invitel, az önkormányzat és a színház képviselőivel. Kérem, hogy a beszélgetést megelőzően tekintsék meg azt a rövid összeállítást, amelyet Mózes Bálint szerkesztő kollégám készítette a díjkiosztó ünnepségen. Az Invitel rajzversenyének legnagyobb korcsoportjában a hetedikesek és nyolcadikosok között Seres Sába Gerda nyárlőrinci tanuló végzett az első helyen. Igazából szeretek képregényeket rajzolni, és már egyszer nyertem is ilyennel, és akkor ezért lett képregény. Hát igazából arról szól, hogy lezuhan egy repülő, és akkor a indián törzs megtalálja, és akkor elviszik a vezetőjüknek, és akkor ott bulit csinálnak belőle. Valószínű olyan iskolába is akarok menni, ahol rajzot tanítanak. A negyedik, ötödik, hatodikosok között az első helyet Gombos Bernadettnek ítélte oda a zsűri. Érdekesség, hogy ő Hódmezővásárhelyről pályázott. Azt ábrázolja, hogy indiánok egymásnak kommunikálnak. Mondjuk rajzórán mi a kedvenced, hogyha rajzolni kell, mit szeretsz legjobban? Hát legjobban tengerpartot, de indiánokat meg ilyeneket szeretek rajzolni. A legkisebbek között az Rényi Ilona általános iskolába járó Szűcs Hanna alkotása lett a legjobb. Rájöttem, hogy milyen szépen mutatták meg, és milyen jól csinálták az indiánok, meg milyen jól csinálták meg a Winnetout. Arra gondoltam, hogy én is egy jól kitalálhatnám. Mindig imádok rajzolni, meg festeni. Mindig festek mindenfélét. Legjobban így rajzolni szeretek, csinálok ilyen legyezőket. Csináltam ilyen papírból egy repülőt, meg rakétát. Nagyon jó volt. A rajzversenyre közel 500 alkotás érkezett, a legtöbbet az Rényi Ilona általános iskolából küldték be, így az intézmény igazgatója egy televíziót vehetett át a díjkiosztáson. A színház szomszédságában van az Rényi, és nagyon fontosnak tartjuk a kultúrát, nagyon szeretjük a színházat, minden alsó tagozatosunk bérletet vett a gyermekelőadásokra, így mindegyik látta is a Winnetou előadást. Nem volt nehéz rávenni a gyerekeket éppen ezért, hogy rajzoljanak. Köszöntöm vendégeinket a stúdióban, Mészár Zsuzsát, a Katona József Színház művészeti titkárát, aki a zsűri jeles tagja volt, Mák Kornélt, Kecskemét megyei jogú város alpolgármesterét, aki a kulturális területért is felelős. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! És köszöntöm Rozsnyai László urat, az Invitel ZRT regionális vezetőjét. Tisztelettel köszöntöm! Jó estét! Rozsnyai úr, kezdjük önnel! Tulajdonképpen mi van az önök és a színház együttműködésének hátterében? Hogy lehet, hogy 5 hónapja vannak a városban, és már egy lezárt projektről beszélhetünk? Az Invitel, amikor megjelent Kecskeméten, akkor komolyan gondolta, hogy jobban szeretne részt venni a város életében, mint elődje. És itt nem csak a szolgáltatásunk színvonalát szerettük volna fejleszteni, de úgy gondoltuk, hogy egy felelős nagyvállalatként a helyi ügyekben is sokkal-sokkal jobban részt kellene vennünk. Egyébként az, hogy egy nagyvállalat az egyéb tevékenységei mellett helyi kezdeményezéseket támogat, azt gondolom, hogy ez egy teljesen természetes dolognak kellene, hogy legyen. Miért pont a színházat választották, hiszen elvileg másik kulturális intézményt is támogathattak volna? Azért választottuk a színházat, mert igazából a kultúrát választottuk, és mivel úgy gondoltuk, hogy nagyon színvonalas munka folyik a színházban, ezért esett a színházról választás. Közhelynek hangzik, de szeretjük az értékteremtést támogatni. Már a színházzal közösen döntöttünk úgy, hogy ha már értékteremtés, akkor forduljunk a gyerekek felé, és itt merült fel annak a lehetősége, hogy egy színdarabot támogathassunk. Mészár Zsuzsa zsűrizett ezen a rajzversenyen, amelyre több mint 1500 pályamű érkezett. Mennyire volt könnyű a döntés, Zsuzsa?
A zsűri kollégáim nevében is mondhatom, hogy nagyon nehéz volt, mert nagyon színvonalas rajzok érkeztek, úgy technikában nagyon változatos volt a kínálat, de témájában és ötleteiben is, tehát nagyon sok iskolát megmozgatott. Talán eldönthetetlen a kérdés, de volt kedvence a rajzok között? Nem. Zsuzsa, a Winnetou mekkora siker úgy egyébként? Mert hogy láttuk, hogy a rajzoló gyerekek közében nagy. Nagy siker. Mondhatom azt, hogy teltházzal játszunk szinte állandóan. Több mint 20 előadáson vagyunk túl. Voltunk vele a Budapesti Thália Színházban is már, ahol reményeink szerint a következő évadban is fogjuk játszani. Itt márciusban Kecskeméten még 3 előadásban látható, és nagy örömünkre szolgál, hogy a nyáron az újszegedi szabadtéri színpadon 2 előadásban bemutathatjuk az előadást. Nem tud átnyúlni a következő évadra? Itt helyben. Nincs még döntés arról, hogy melyik előadásokat visszük át, de elképzelhető, hogy a kecskeméti közönség is láthatja a következő évadban is. A rajzok sorsa mi lesz? Egy dolog, hogy megszületett 5000 alkotás, láthatja ezt valamikor a nagy közönség, vagy legalább az érintettek iskolatársai? Mindenképpen azt szerettük volna, hogy ez ne csak az interneten legyen látható, az Invitel, illetve a színház honlapján, hanem szeretnénk belőle egy kiállítást is rendezni. Terveink szerint április közepétől látható majd egy válogatás az anyagból. A polgármester úr, ön egyike volt a díjátadóknak. Hogyan értékeli az ilyen típusú együttműködéseket, amelyek egy gazdálkodó szervezet és egy kulturális intézmény között köttetnek? Milyen értéke van a város számára vagy szempontjából ezeknek? Ez egy ősrégi tény, hogy amióta a kultúra létezik, azóta a kultúrához mindig mécénások kell ennek a szó legpozitívabb értelmében. Amikor egy cég, jelen esetben az Invitel odaállt a színház mellé, és ahogy mondta a vezető úr, hogy értéket szeretnének támogatni, ezt megvalósítják egy olyan valósággal, amely a Winnetou által fiatalokat szólít meg, kultúrát hordoz, én úgy gondolom, hogy példaértékű, amelyet tényleg csak megköszönni tudok én is. És ahogy már nagyon sokszor nyilatkozataimban már szóltam erről, Kecskeméten nagyon sok olyan vállalkozás van, és itt a nagyon klasszikus és szép példa arra, hogy ez is ilyen, hogy fontos a kultúra a helyi gazdasági szféra számára. Ez sokkal személyesebb, és én úgy gondolom, hogy nagyon nagy segítséget jelent ebben a világban, nagyon nehéz a gazdasági helyzet, hogy egy-egy akár színdarab produkció megvalósulhasson, úgyhogy ez mindenféleképpen követendő példának és ténynek is tartom. Ön egy iskolaigazgatói székből ült át az alpolgármesteri székbe. Mit gondol pedagógusként az ilyen versenyek szerepéről a nevelésben? Nagyon nagy a szerepe, főleg, hogy a pályázók többségét, intézményekre gondolok, ismerem is, és nagyon sok olyan iskola diákjai adták be a pályázatot, ahol én nagyon örültem neki, hogy megmozgatta a diákokat. Nagyon sok hátrányos helyzetű gyermek készített rajzot, és izgult az, hogy nyere, és hadd tegyem az, hogy voltak, akik nyertek is. Én úgy gondolom, hogy ez motiváló tényező, élményt is adott, és ösztönzés arra a gyerekeket, hogy a kreativitásukat, rajztudásukat elősegítse. Tehát a leadott, beérkezett rajzok száma alapján is azt lehet mondani, hogy ezáltal sikeres volt, és én szeretném is kérni a színházat, és ahol lehet kérni az Invitelt, és hogy még sok ilyen valósuljon meg. Rozsnyai úr, elhangzott egy felkérés, nyitottak önök erre? Természetesen. Már meg is kezdtük a tárgyalásokat, hogy hogyan tudjuk ezt az egész munkát továbbvinni. Igazából jelenleg konkrétumokat még nem tudunk mondani, de az biztos, hogy a pályaműveket az Invitel telepontjában meg lehet tekinteni már most, tehát ez egy kis apró folytatás, illetve hogy a www.invitel.hu/rajzverseny oldalon is megnézhetők a pályaművek. Ugye itt nagyon sok műről van szó, tehát nem lehet mindent egyszerre bemutatni, de ez mindenképpen egy célunk. A konkrétumokkal meg akkor jövünk vissza, ha már vannak. Fél éve vannak Kecskeméten, néhány markáns változást érzékelhettek is a fogyasztók. Van-e valami konkrétum a közeljövő fejlesztési terveiben az Invitelnél? Hát hadd kezdjem azzal, hogy októberben, amikor átvettük a elődünknek a szerepét, két ilyen nagy vállalatnak az összeolvadása sohasem egy nagyon gördülékeny feladat, de mi egyből elkezdtük a
azt, amit minőségben a hálózattal és a szolgáltatásunk javításával meg tudtunk tenni, azt megtettük. Tehát jelenleg Kecskemét teljes területén elérhető a digitális televízió szolgáltatásunk, illetve megnöveltük a internetnek a sávszélességét, tehát 60 megás internet csomagok már mindenhol elérhetőek, de vannak olyan területek, ahol már 120 megás internetet is tudunk nyújtani. A jövőben lévő fejlesztéseink, tehát így megyünk sorról sorra, ugye ezek nem feltétlenül nagyon rövid távon megvalósítható dolgok, de tudok most egy konkrétum, majdnem konkrétumról is beszámolni. A napokban, illetve napokban fog az Invitel arról döntést hozni, hogy a digitális előfizetőinknek az idei nyárnak az ilyen sláger sporteseményeit, hogy a labdarúgó Európa-bajnokság, illetve olimpia, a digitális előfizetőinknek HD minőségben, tehát nagy felbontású képminőségben is tudjuk sugározni. Ezt még nem tudom 100%-ra ígérni, de már dolgozunk azon, hogy ez így legyen. Nagyon szépen köszönöm mindhármuknak, hogy befáradtak és informálták a nézőket. Kedves nézőink, ennyi volt már a háttér. Köszönöm figyelmüket, minden munkatársam nevében viszontlátásra!